a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült. Produkciós vezető Kicska László. Most következik a Pöttöm Magtilda a Jim Jam műsorán. Ajánló következik. Neked mi jut eszedbe bogyóról és babócáról? A bogyó és babócába a szivárvány a kedvencem. Babócát azért szeretem, mert gondoskodik a virágai miatt. Találkoznék bogyó és babócával, labdásat játszanék velük. Tanulj játszva minden nap a Jim Jam-en. I go back to base. Neked megvan a 3 varázserőd. Ha elég kíváncsi vagy, nyitott az új dolgokra, ha elég bátor vagy, hogy szabadjára engedd a fantáziád, ha elég türelmes vagy és kitartó, hogy megvalósítsd, amit elképzeltél, akkor az alkotás már magától fog menni. 'Cause I am looking for a different love. Will you be what I'm thinking of? Légy kreatív a Jim Jam műsoraival. Ajánlót láttatok. Együtt könnyebb. A következő meséből kiderül, miért jobb csapatban dolgozni.